Jó estét kívánok, kedves nézőink, köszöntöm Önöket! Híradónk után magazinműsorunkat láthatják. Szombaton rendezték meg a Lőrintei Kistavon a Kamondi Máté gyermek- és ifjúsági horgászversenyt. Mai magazinunkban elsőként erről számolunk be Önöknek. Gyermek- és ifi horgászversenyt tartottak a Lőrintei tónál június 6-án. Kik nevezhettek ebbe a versenybe? Itt Ajka város közben Veszprémből is, tehát meg lett hirdetve interneten is. És bárki, 18 év alatt, gyerek, ifi, horgászverseny, bárki jöhetett ide. Mit jelent a gyermek, illetve ifi kategória? Milyen feltételek ezek? Általában ez a kategória csak úszósra készül, tehát úszós horgászatban van meghatározva, tehát itt nincs különbség ifi és gyerek között. Lehetett-e segíteni a gyerekeknek? Igen, tehát ezért lett két kategória, gyerek és ifi. A kisgyerekeseknél az apuka, testvér segíthetett esetleg ráakasztani, levenni a halat, csalítanak, ebbe segíteni, de a horgászatban nem. Tehát azt a kisgyereknek kellett végrehajtani. Milyen fajta, illetve mekkora halakat lehet itt fogni a Lőrintei tónál? Hát itt a nagy méretes pontyoktól kezdve egész a keszegekig lehet fogni. Ezen a versenyen mi volt a legjellemzőbb? Hát ezen a legjellemzőbb a kicsi halak voltak, mert nekünk az az elvünk, hogy mivel horgászverseny, nem az, hogy szerencsével fogok egy nagyobb halat, hanem az, hogy minél többet aprót, és akkor így például az első helyzet az ugye 70 darab kis halat fogott, tehát avval nyert az első helyet. Ezt a versenyt Kamondi Mátéről nevezték el, róla mit kell tudni? Kamondi Máté ez 5 évvel ezelőtt aktív horgász volt, sorra nyerte versenyeket, sajnos egy súlyos betegséget kapott, ami hát nem tudta legyőzni, ezért ő ma fent az égekbe horgászik valahol. Mikor lehet jelentkezni a következő horgászversenyre? Hát a VMK gyermek-ifi csoportjánál vagyunk, tehát ott vezetünk horgászvizitúra szakkört. Ez október első vasárnapján lesz a következő, bárki jelentkezhet erre a versenyre. Benn van a honlapon, a Lőrintei honlapján már lesz az a verseny. Gratulálunk az ifi kategória nyertesének. Kivel érkeztél? A bátyámmal, Pad Roberttel. Honnan jöttetek? Ajka Bakonygyepes. Hány halat fogtál? Mennyivel nyerted meg ezt a versenyt? 40 darab halat és 1 kg 86 dekát. Milyen fajta halak voltak ezek? Leggyakrabban küszöket, de volt köztük vörösszárnyú keszeg is. Milyen gyakran jársz ki horgászni? Havonta 4-5 alkalommal. Hány éves korodban kezdted? 9-10 évesen. Melyik iskolába jársz? A Magyar Polányi Általános Iskolába. A gyerek kategóriában te nyerted meg a horgászversenyt. Gratulálunk! Kivel érkeztél? Domnai Józseffel, apukámmal, a nevelő apukámmal, aki nevel engem. Hány halat fogtál? 70. Azt az nagyon szép eredmény. Milyen halak voltak ebben? Keszek, meg ponty, meg ilyesmik voltak még. Sügér is volt még. Mióta jársz horgászni? Nem számolom annyira a napokat, de szeretek horgászni azért. Jössz a következő versenyre is? Ezt még nem tudom, de megpróbálom. Akkor van üzem. Apukák, nagyapák itt csak izének szerelnek. Ti meg fogjátok a halakat. Ez az élmény.